Testvérek, János evangéliumából szeretném olvasni a virágvasárnapi ígéket. János evangéliuma 12. fejezetéből. Magyarországon, és talán még Örményországban, de nem vagyok biztos, itt hívják egyedül csak virágvasárnapnak ezt a napot, máshol a pálmák vasárnapjának, vagy pálmák napjának hívják, hiszen akkoriban, és az izraeli földrészen, illetve abban az országban, ugye, ott pálmákat lehet szórni az Úr elé, nálunk kevésebb pálma van, és mi ezért nem tudunk, meg olajág sincs olyan sok, és ezért lehet tenni, szórni. Talán még jó, hogyha tudjuk, hogy miért is tették annak idején, akit egy ország, egy nép méltónak tartott arra, hogy bevonuljon valamelyik helyre, előtte úgy mondták, hogy lefedik az utat. Tehát, hogy még az állatának a lába sem érjen ott, hanem sem az övé, ezért lefedik előtte az utat, és ezért szoktak ágakat, pálmaágat, vagy a felső ruhákat, ugye, mint hogyha rajtunk is lenne egy ilyen nagyobb kendő, és akkor azt a palástokat azt leteszik oda, és akkor úgy megy az állat át rajta, és akkor akik hátul vannak, azok gyorsan fölkapkodják, futnak előre, és megint leterítik, és így vonult be az Úr Jézus is ugyan ezen a napon, annak idején Jeruzsálemben, és nagyon jól mondtátok, hogy aztán ő megállt ott, amikor meglátta Jeruzsálemet, és megsiratta, hogy nem ismerte fel a meglátogatása napját. Kívánom szeretettel mindannyiunknak, hogy mi ismerjük meg azt, amikor az Úr szólít bennünket, bátorít bennünket, tanít bennünket, és akkor mi induljunk, lássuk meg őt, akár ha kell, akkor az örömeinken, ha kell, akkor meg a könnyeinken keresztül. János evangélium a 12. fejezetéből a 12. verstől olvasom a 17. terjedő szakaszt, kérlek, hogy fennálljon hallgass. Másnap, amikor az ünnepre érkező nagy sokaság meghallotta, hogy Jézus Jeruzsálembe jön, pálmaágakat fogtak, kivonultak a fogadására, és így kiáltottak: Hozsánna! Áldott, aki az Úr nevében jön, az Izrael királya! Jézus pedig egy szamárcsikóra találva felült rá, ahogyan megvan írva: Ne félj, Sion leánya, íme királyod jön szamárcsikón ülve. Tanítványai először nem értették mindezt, de miután Jézus megdicsőült, visszaemlékeztek arra, hogy az történt vele, ami meg volt írva róla. A sokaság, amely vele volt, amikor Lázárt kihívta a sírból, és feltámasztotta a halálból, most bizonyságot tett mellette. Amen. Foglaljatok el. Ha belegondoltok, akkor ez egy gyönyörű látvány lehetett. Ahogyan ott a tömeg megy, újjong, kiáltja Hozsánna. Ha magyarra fordítanánk ezt a szót, akkor Urunk, segíts, vagy segíts meg, ezt jelenti magyarul ez a szó, de milyen szép, hogy a magyar nyelvben pedig az öröm kifejezése, Jézus Isten dicsérete, Hozsánna. Én azt gondolom, hogy ez egy gyönyörű és csodálatos látvány lehetett, és a szomorúsága mellett én azt is gondolom, hogy az Úr Jézus örült ennek. Hiszen ekkor elfogadta a hódolatot, elfogadta a dicséretet, elfogadta a tiszteletet. Volt jó néhányszor, amikor valakit meggyógyított, és azt mondta neki, hogy menj el, de senki meg ne tudja. Vagy a hited megtartott téged, menj el békességgel. És most pedig nem szól miatta, sőt, amikor megrólják ugye az írástudók, a farizeusok és a vezetők, akkor azt mondja, hogy sohasem olvastátok még, hogy csecsemők és gyermekek által hirdettetik az Isten nevet, dicsőítetik az Isten nevet. És azt is mondta egy másik alkalommal,
talán egy másik beszólónak, hogy ha ők elhallgatnak, akkor a kövek fognak megszólalni. Azt is hiszem, hogy a tanítványoknak a szava, a mondata és a nép kiáltása egy hitvallás volt. Hozsánna, áldott, aki az Úr nevében jön, az Izrael királya. Aki Isten nevében jön, az Izrael királya. Na most nem véletlenül háborodtak fel nagyon sokan ezen. Tudjátok, hogy ha a János evangéliumában előrébb lapoztok egy picit, hogy ott van az a fiatalember, akit az Úr Jézus meggyógyított, aki születése óta vak volt. És amikor úgy már körbe tudakolják az egészet, akkor azt mondják, hogy odahívják a szülőket is, és akkor megkérdezik tőle, hogy ez a ti fiatok? És akkor a szülők mondják, hogy igen, ez a mi fiunk, akiről tudjuk, hogy vakon született, és hogy most lát, azt nem tudjuk. Azt látjuk, hogy lát, de hogy ez miként történt, nem tudjuk. És van egy beszólása ott János evangélistának, hogy mert féltek a zsidóktól, ugyanis aki messiásnak tartotta Krisztust, azt kirekesztették a zsinagógából. Az nem mehetett többet a zsinagógába. Nem mehetett többet a templomba. És nagyon sokan inkább féltek, és ezért nem mentek. Most képzeljétek el, amikor ezt egy tömeg skandálja, egy tömeg kiáltja, áldott, aki jön az Úr nevében, az Izrael királya. Hát micsoda bántó lehetett ez azoknak, akik alapból elítélték őt, akik alapból előítélettel voltak galileai. Hát a messiás nem Galileából jön, nem tudjátok? De ha valaki oda megy és megkérdezi, hogy bocs, Jézus hol születtél? Ugye? Mit válaszolt volna rá? Betlehemben. Sok minden kiderült volna, hogyha az igazságra kíváncsiak az emberek, és nem a saját véleményük, elvakultságuk vezeti őket, és sajnos tragédiába. Jézus pedig egy szamárcsikóra találva felült rá, ahogyan meg van írva. Valahol olvastam egyszer, hogy a föld, az ég, a vizek, a csillagmilliárdok teremtője kölcsönzött egy szamár. Kölcsön kért. Neki még az sem volt. Menjetek el ugye az előttetek levő faluban, mondja a tanítványoknak, és ott találtok egy megkötve, amin még ember nem ült, hozzátok el. És ha a Zakariás próféta könyvét fellapozzátok, ott a 9. fejezet 9. versében azt olvassuk. Zakariás 9.9. Örvendj nagyon, Sion leánya, újjong Jeruzsálem leánya. Királyod érkezik hozzád, aki igaz és diadalmas, alázatos és szamáron ül, szamárcsikó hátán. 500 évvel korábban elhangzott ez a profécia. 500 évvel korábban. És az Úr Jézus beteljesítette ezt a proféciát is. Beszéltem róla tavaly, vagy már korábban, hogy az, hogy ő szamárcsikón vonult be, ez azt jelentette, hogy ő békességet hoz a népnek. Hiszen azok a hadvezérek általában, azok a királyok, akik lóháton érkeztek egy város kapujába, azzal kifejezték, hogy ők leigázni jöttek. De amelyik hadvezér szamárcsikóra ült, szamára ült, és így vonult be, az ókorban ez természetes volt. Az azzal fejezte ki, hogy ő békességet jött kötni ezzel a néppel. Ő nem leigázni jött, nem elhurcolni jött az embereket, ő békét akar. És mennyire igaz ez, hogy a mi Krisztusunk is így megy be. Királyod érkezik hozzád, aki igaz és diadalmas, alázatos és szamáron ül, szamárcsikó hátán. És aztán egy érdekes ige, ezért választottam most ezt az igét ma délutánra is. Tanítványai először nem értették mindezt, de miután Jézus megdicsőült, visszaemlékeztek arra, hogy az történt vele, ami meg volt írva róla. A katolikus fordítás még jobban, élesebben ezt kidomborítja, még jobban meg fogjuk érteni, hogy mi is történt itt.
Tanítványai először nem értették, de amikor Jézus megdicsőült, ráeszméltek, hogy ami történt vele, azt megírták róla. Rájöttek, hogy az történt. Mi nem vagyunk hasonló helyzetben időnként? Először nem értjük, hogy ez most miért van. Miért így? Miért ekkor, vagy akkor történt valami? Amikor mi esetleg másképp szerettünk volna dolgokat, másképp akartunk, másképp képzeltük. Eszembe jutott Naámán története. Olyan egyszerűen kihozza az íge, olyan egyszerűen ott a szájába adja a hadvezérnek, vagy leírták ugye emlékezetből, hogy én azt gondoltam, hogy majd kijön a próféta, rám teszi a kezét és meggyógyít. Olyan egyszerűen elmondja az ige. Én azt gondoltam. Tanítványok is azt gondolták. Nem értik. Most jó, hozsannázunk, bevonul, stb. És akkor mi van? Megyünk tovább, ugye? És milyen jó, hogy amikor az Úr Jézus feltámad, amikor megdicsőül, vagy amikor a mennybe megy, akkor leesik. Hát nem ez volt már írva róla, hogy így kell bemennie. Emlékeztek Emmausba? Én nagyon szívesen ott lettem volna ott a két tanítvány mellett, akik mentek Emmausba. Még az a 11 kilométer is belefért volna esetleg. Hogy mennek. És akkor azt mondja, hogy te vagy az egyetlen, aki nem tudod, hogy mi történt itt Jeruzsálemben az elmúlt napokban. Mert mi történt? Hát ami a názáreti Jézussal történt. Hát, hogy azt hittük, hogy ő fogja megszabadítani Izrael. És harmadik napja történtek már ezek. Volt néhány asszony, akik elmentek megnézni a sírt, minden úgy van, ahogyan az asszonyok mondták. Véletlenül minden úgy van, ahogy az asszonyok mondták, vagy hát nem ezt szoktuk meg, vagy mondtak ők már sok mindent, de most tényleg minden úgy van. És őt mégsem látták. És az Úr Jézus megszólal, azt mondja, hogy ó, ti balgák, milyen rest a szívetek, hogy elhiggyétek mindazt, ami le van írva. Persze, mert sokkal könnyebb volt egy dicsőséges megváltót, messiást várni a leigázott népnek, mint a szenvedő messiást, akiről beszéltek a proféciák. Mindegyik messiásról szóltak. A második eljövetele lesz majd a dicsőséges eljövetele Jézus Krisztusnak, amire mi is várunk. De ez első, a szenvedő már megjött. Már eljött. De ők nem ilyenre vártak. Milyen jó, hogyha a mi életünkben is elkövetkezik az a sorrend, hogy először nem értjük. Aztán majd visszaemlékeznek, és beállítják. És olyan jó az, ami következik ezután. A sokasság, amely vele volt, amikor Lázár kihívta a sírból és feltámasztotta a halálból, most bizonyságot tett mellette. Egyrészt ugye a pálmaágak, a felső ruha levetése, másrészt pedig amit kiáltanak. Ugye? Fölvállalva azt, hogy kizárnak bennünket a zsinagógából. És kiáltják, bizonyságot tesz a nép mellett, hogy igen, ő a messiás, ő a király. Testvér, holnap is neked messiás lesz Jézus Krisztus? Király lesz, amikor esetleg majd nevetnek rajtad a munkahelyen? Hol voltál tegnap? Ja, bocs, imaházban. Akkor is király lesz neked? Akkor is messiás lesz neked? Akkor is bizonságot tudsz mellette tenni? Adjon az Úr nekünk bátorságot ehhez. Mindegyik önnek. Azt olvastuk, hogy a sokaság, amely vele volt, vele vagy, naponta, vele jársz. Ha kell, akkor sűrűbben, óránként, és hogy tudsz hozzá kiáltani. Vele vagy. Aztán áttélünk dolgokat. Vele áttélünk dolgokat, eseményeket. Talán nem értjük.
És nem baj, hogyha bemerjük vallani, hogy nem értjük. De milyen jó az, amikor Isten megengedi, hogy emlékezz vissza. És akkor utána már belátjuk, hogy miért történt az. Vagy miért engedte meg az Úr azt. Ami lehet, hogy rajtunk kívül. Lehet, hogy úgy érezzük, hogy valaki rossz szándékkal tett velünk valamit. És az Úr még ezt is a javunkra hozza. Megértjük, és aztán mi is bizonyságot tudunk róla tenni. És van, hogy ehhez használunk szavakat is. Bizonyságtételhez. Hadd zárjam egy ígével a Jelenések könyvéből. Jelenések könyve első fejezetének 3. verse. Itt ezt olvassuk. Boldog, aki felolvassa, és boldogak, akik hallgatják ezeket a profétai igéket, és megtartják azt, ami meg van írva bennük. Mert az idő közel van. Hogy melyik idő van közel, azt nem tudjuk. Tegnap délután Anikot felhívta egy kedves barátunk, és csak annyit kért, hogy imádkozzunk. 40 év körüli fiatalember kerékpározott a feleségével, és egyszer csak azt vették észre, hogy eldőlt a kerékpárral. Még most is kómában van. Azért imádkozunk, hogy a kedves az Úr előtt, akkor tartsa meg őt a családjának, adja vissza a gyermekének. Mert sehol nincs leírva, hogy 40 évesen nem lehet az Úr elé állni. Nemrégiben néztem egy kis filmet, ahol egy testvérünk egy Jelenések könyvében olvasott csillagképről beszél. És leírja, hogy ez a csillagkép, ez az együttállás, ez egészen pontosan 2017. szeptember 23-án fog bekövetkezni. Amiről a Jelenések könyve ír. Több mint 5000 éve nem volt ilyen, akkor sem hasonló volt, és nem is lesz soha többet a világtörténelemben. És ezt nem csak ő mondja, hanem csillagászok mondják neki. Nem tudjuk, testvérek, az idő közel van. Hogy melyik idő, hogy mi állunk eléje, vagy ő jön vissza, nem tudjuk. Én azt kívánom nektek mindannyiunknak, hogy ha el is kell mennünk, az Úr elé állunk, és lehet, hogy ez váratlanul ér, de ne érjen felkészületlenül bennünket. És azt kívánom, hogy amit mi most még nem értünk esetleg, hogy miért engedi meg az Úr, vagy miért így történik, de hadd legyünk majd azok között, akik pedig majd bizonyságot tesznek, hogy mi vele voltunk, vele vagyunk, vele járunk, kérjük, hogy segítsen meg megérteni, vagy majd odáig megérteni, ami történik, és utána hadd tudjunk mi is az ő bizonyságtevői, tanúságtevői lenni. Az Úr Jézus nem ügyvédeket akar, nekünk nem vád bírók előtt kell őt megvédeni, a mi feladatunk az, hogy tanúskodjunk. Róla tegyünk bizonyságot, amit átéltünk, megértettünk. Tanítványai először nem értették, de amikor Jézus megdicsőült, ráeszméltek, hogy ami történt vele, az meg volt írva róla. Jöjjetek, hajtsuk meg a fejünket, köszönjük meg, hogy a mi Úrunk ezt is vállalta érettünk, szeretetből, kegyelemből ment, akkor is Jeruzsálembe, tudva, hogy mi vár rá, de ez volt az egyetlen út, amit mehetett, és ő vállalta, és ment ezen az úton. Hadd legyünk azok között, akik dicsőítik őt, akár most, vagy akár később majd róla bizonyságot téve, tudva azt, hogy akkor ő is bizonyságot tesz majd rólunk a mennyei Atya és az angyalok előtt. Hajtsuk meg a fejünket, és néhány napot kérem, rövid hangos imádságot.